Tehát arról van szó, hogy ezelőtt egy pár évvel a Karl Menger blogon, talán valamelyik olvassátok, írtam egy cikket, ami arról szólt, hogy a Marx tőkéjét elolvasva fölfedeztem, hogy ott kétfajta kizsákmányolás elmélet van leírva. Az egyik az abszolút értéktöbblet elmélete, a másik a relatív értéktöbblet elmélete. Az abszolút értéktöbblet elsajátítása az, amiről ismerjük Marxot, tehát, hogy a munkaerő többletértéket termel, és ezt elveszi a tőkés. Megdöbbenésemben felfedeztem, hogy egy másik is, a relatív értéktöbblet, amiben már a gépek, meg a tőkés munkája is számít, és a kettő ellentmond egymásnak. Vagy az egyik igaz, vagy a másik igaz. Én azt gondoltam, hogy ez elég érdekes felfedezés, de egy újabb ellentmondás Marx életművében, ami tele van ellentmondásokkal. És tavaly mondom, hát akkor azt most megjelentettem angolul is. Megírom tudományos cikké, és ennek kapcsán újraolvastam a tőkét, mert ugye mindig az van, hogy ezt magyarul írtam, aztán megírtam spanyolul, és akkor a magyar meg a spanyol, és akkor kerestem az oldalszámokat, tehát az egészet újraolvastam, és újraolvasva egyszer csak leesett a tantusz, hogy miről is szól valójában Marx tőkéje. És azt gondolom, hogy egy óriási, egy óriási félreértésnek vagyunk az áldozatai, mert Marx tőkéje valójában nem az, aminek látszik. Mindenki azt gondolja, hogy Marx ugye a tudományos szocializmus megalapítója, és a Marx egy tudományos alapmunka. És elolvasva rájöttem, hogy valójában a Marx tőkéje egy sztálinista koncepciós terv mintájára van felépítve. Vagyis azt jelenti, hogy az ítéletet már megvan hozva a könyv megírása előtt. Nem, hogy az ítélet megvan hozva, hanem az ügyész meg a bíró, vagyis a könyv szerzője pontosan tudja, hogy nem igaz, amit leír. Azt is tudja, hogy hogyan kínozza, torturálja az alapanyagot, annak érdekében, hogy az jöjjön ki, ami látszólag a bűn, és közben nincs is bűn. Ám de mégis úgy van megírva az egész, féligazságokra, a valóságból kiemelt elemekre épülve, meg szómágiára és néha a csalásra épülve, mintha igaz lenne. Ugye ilyenek voltak a koncepciós perek is. Voltak életrajzi részletek, amik beillettek. Volt egy kapcsolat, ami átminősült barátságból hírszerzői kapcsolattá. Néha picit hazudtak is, de az egész mégis be volt építve egy valamennyire hihető történetbe, amik úgy lettek kialakítva, az igazságot eltorzítva, de valóságos elemeket is beépítve, mintha igaz lenne. Mindenki tudta, hogy hazugság, de talán még azok, akik tudták, hogy maga a vád hazugság, mégis azt gondolták, hogy van egy mélyebb igazság, amit mégiscsak szolgál ez az ügy. Ugye mégiscsak a szocializmus igazát mutatja, mégis a kapitalisták támadják a Szovjetuniót, mégiscsak van összeesküvés, ez legalább egy jó ügy megmutatni, még ha maga a valóság nem is úgy van, de mégis megmutat valamit a kapitalizmus szörnyűségéből. És arra jöttem rá, hogy a tőke valójában egy ugyanilyen sztálinista koncepciós perv. Most nem ezt szeretném elmesélni, hogy hogyan jött, és utána neki mentem, utána elkezdtem olvasni, mondom, csak én jöttem rá, és csak most, hogy van-e valaki még, aki rájött. És átolvastam, és átnéztem mert azt, hogy Marx életműve ellentmondás, azt mindenki tudja. Böhm-Bawerk 1894-ben már megírta, ennek nyomán Bernstein rájött, hogy nem is igaz, meg Polanyi is megírta már, akik mind a ketten baloldali szozdemek, hogy nem is igaz már ez a kizsákmányolás elmélet. Mindenki tudja, hogy gányos az egész marxizmus, de Marx, és most újra néztem a Marx videókat, és rettentő sok Marx videó van, ami arról szól, nagyon komoly egyetemi professzorok, Cambridge University-ből, spanyol egyetemeken tőle, akik nyomják ezt a marxi kizsákmányolási elméletet, mintha semmi nem történt volna.
Vannak nagyon okos, a legjobb, van egy David Harvey nevezetű pasas, talán valaki hallotta a nevét, még van egy YouTube-on egy több milliós nézettségű Mi Marx tőkéje. Ismerteti, neki is vannak videók, hogy tényleg azt mondja, ezek tulajdonképpen ellentmondásos Marx elméletei, és hogyha igaz az első kötet, akkor nem igaz a második kötet, ha a második kötet igaz, akkor nem igaz a harmadik kötet, és ha a harmadik kötet igaz, akkor nem igaz az első kötet. Tehát felismeri, hogy ellentmondásos az illető, majd azt mondja, persze ezt kihasználják a marxizmus ellenségei, mert sokkal fontosabb a marxi életmű igazság tartalmára koncentrálni, mint a kritikákra. Melyikre? Tehát, és azért jöttem, hogy tulajdonképpen nincs is sok értelme arról beszélni, hogy hogyan mond egymásnak részletében Marx életműve, mert az, aki hisz Marxban, az úgyis elhiszi. És ezért most megpróbálok egy újfajta Marx megközelítést kitalálni, arról szól, hogy Marx, mint Wyszynszki. A család cselszövő, Csipolla. Aki hogyan csinálja meg a kizsákmányolás elméletét, miközben maga is tudja, hogy az, amit leír, az hazugság. Na hát, Marx 1818-ban született, apukája egy dúsgazdag jogász, aki a francia felvilágosodás eszmének hatása alatt áll, eredetileg zsidó, de protestánssá válik azért, hogy állami munkához jusson, meg persze ebben része van a napoloni éveknek is. A fiatal Marx nagyon korán már ilyen millenáris megváltás érzelmi állapotába kerül, kedvenc hőse Prométheusz, aki elhozta a tüzet az emberiségnek. Egyetemi tanulmányonként hegelistává válik, ahol megtanulja, hogy a társadalomnak van egy totális társadalomkép, a társadalom fejlődésnek van egy iránya, aminek van egy végpontja, ami pont egybeesik az ő millenáris világképével, a földi paradicsom megtalálása. Egyetem elvégzése után radikális újságíróvá válik, akkor még a fiatal Marxnak, ilyen 21-22 éves korában, az 1800-as, 40-es évek elején, a fő ellensége a porosz maradi autokrácia, és vele szemben egy ilyen a francia felvilágosodás radikális, liberális vonalának a híve. 1842 körül találkozik a szociális témákkal, 1843-ban emigrációba kényszerül, itt válik szocialistává, és megismeredik a francia szocialista irodalommal. 1844-ben találkozik másodszor, de ez most lényegtelen Engelszel. Engels egy hozzá hasonló pasas, textilgyárosok gyermeke, maga is textilgyárosként él, ismeri a textilgyárak világát, de közben lázad ezen a kapitalizmus ellen. Szocialista, jóval előbbre van ekkor még Marxhoz képest, és ő ismerteti meg Marxot az angol Ricardiano szocialista irodalommal és az óvenista irodalommal, aki egy speciális ágazata a szocialista irodalomnak. Életre szóló barátságot kötnek, 1848 után mind a ketten Angliába kötnek ki, amikor 48-as forradalom bukása után el kell menekülnünk Európából. Engels elmez gyárosnak Manchesterbe, Marx meg magára vállalja az elméletalkotó munkát, amit egyre inkább Engels finanszíroz, 1857 után szinte teljesen, hogy megírja kettőjük közös gondolatainak nagy művét, amit úgy ismerünk, hogy a Tőke. Ez egy fontos rész a történetben. Na most, az igazság az, hogy amikor Marx 1840-es évek közepén csatlakozik a szocialista mozgalomhoz, akkor az, hogy kizsákmányolás van, osztályellentét van, hogy a tőkések lenyúlják a munkások által teremtett értéket, ebből semmi újdonság nem volt. Ezt Marx tanulta, ezt már ezeket nagyon gyakran Marxhoz kötjük, de valójában ezek már akkor az 1840-es évek, ezek olyan közhelyszerű témák voltak a szocialista mozgalmon belül. Ugye ennek az első dokumentum az 1848-ban egy kommunista kiáltvány, amiben már benne van az osztályjelentét, benne van a kizsákmányolás, de nincs benne a marxi kizsákmányolás elmélet. Az csak később született meg. Illetve Engels szerint ez valójában 1847 környékén találhatta ki Marx, hogy mi is az ő kizsákmányolás elmélete. Ekkor írta meg egy francia szocialista Proudhon ellen a Filozófia nyomorúsága című művét.
ekkor tanulmányozta alaposan az angol ricardista szocialistákat, akik elméletét tulajdonképpen Marx átveszi, és ekkor jöhetett be az ötlet, hogy mi az igazi kizsákmányolás. És tulajdonképpen 1857-ben vág bele Marx, hogy megírja a nagy művét, ami leírja a marxi kizsákmányolás elméletét. Na most, az az én tézisem, de ezt nem tudjuk bizonyítani, mert hogy ez nincs leírva. Hogy valamikor a nagy munka megírása során, de legkésőbb 1859-ben, amikor félbehagyja az első kéziratát, ami 800 oldal leírt, és abba hagyja. Ez 1859-ben, ebből lett később az úgynevezett Grundrisse, nagyon híres, amit később 1939-ben adnak ki először a Szovjetunióban. Na most mi Marx alapötlete? Hát tulajdonképpen zseniális. Azt mondja, a sajátos marxi kizsákmányolás elméletnek a lényege az, hogy a munkaerőnek van egy használati értéke, és van egy csereértéke. A használati értéke az a munkaerőnek, hogy munkaidő során több értéket termel, mint a csereértéke. Marxnak az a feltételezése, hogy a munkaidő fele szükséges arra, hogy a munkavállaló megdolgozza azt az értéket, ami a csereértéke, ami a munkabére, és a munkaidő másik felében... Így van. Pontosan, de erről majd fogunk beszélni. De ez pontosan erről szól, pontosan, ez ennyi mondat, persze. Na most ezt fogom elmondani 20 percen keresztül, ezt az egy alapigazságot. De köszönöm szépen. Tehát, és a munkaidő másik termék többletterméket termel, többletmunkaidő, többletterméket, ami a profitnak a forrása. Na most. Na most. Lajos. Csak bemutatom. Na most, tulajdonképpen ez egy zseniális ötlet volt. És tulajdonképpen azért is volt zseniális ötlet, mert nem egyszerűen csak innen előkapta a homloklebegyének a bal sarkából, hanem ráépült egy óriási komoly előzményre. Ugye, részben ráépült az angol klasszikus gondolkodás, a közgazdasági gondolkodás. Adam Smith és David Ricardo, ugye, akik a modern közgazdaságtudomány megteremtői és az atyai, ők munkaértékelméletből indultak ki. És mindenképpen azt mondták, főleg Adam Smith, és utána Ricardo is átvette, hogy valamikor, amikor még azt mondja az Adam Smith, rude and simple gazdaságban, tehát a tulajdonképpen prekapitalista gazdaságban, amikor még nincsen tőkebefektetés, és nincsen igazi magántulajdon, akkor az egyszerű emberek, akik őnek a két példája van, a szarvasvadász meg a hódvadász, ugye ott nincs tőkebefektetés, maximum az íj, vagy a nyíl, vagy a balta, vagy semmi, puszta kéz, azok valahogy úgy számolják ki ilyen pseudo-historikus alapon, hogy körülbelül kiszámolják, hogy egy szarvas legyilkolása 3 munkanap, meg rohangálás, egy hódnak a kihalászása meg 12 perc vízben állás. És akkor tulajdonképpen 3 szarvas, vagy nem, 12 hód, az megfelel egy szarvasnak, kilóra, most nem jók a számok, de ebből így. És ráadásul nem csak ezt alkalmazzák, hanem a Wealth of Nation-ben, a Nemzetek Megadásáról szíró alapművében Adam Smithnek még rettentő sok olyan mondat van elszórva, amiből kiderül, hogy a profit és a munka egymásnak az inverzei. Tehát, hogyha a tőkés elég jól megszorítja a munkabéreket, akkor magasabb a profitja. Természetesen, persze mondjuk. Tehát tulajdonképpen erre nagyon jól szépen ráépül Marx elmélete. A másik nagy fontos építőeleme ennek a kockának, hogy a cserék során egyenlő értékek cserélnek cserét, ezt meg Arisztotelész mondta. És van egy harmadik eleme ennek, amiért nagyon, nagyon hihető ez az elmélet, hát az emberi tapasztalat. Mi az emberi tapasztalat? 3, ugye? Az egyik az, hogy hát tényleg a munka teremt értéket. Tehát egy darab fa az egy értéktelen dolog. És a darab fából összekovácsolok egy ilyen asztalt,
4 nap izzadságos munkával, akkor teremtettem értéket. Tehát tényleg a munka az értékteremtő, ez az egyik. Tehát alapszót jól jön a marxi elmélethez. A második ilyen emberi tapasztalat, hogy hát mindaddig, amíg a kapitalizmus nem jelent meg, az összes korábbi korban tudjuk, hogy kizsákmányolás volt. Hát a rabszolgaság nem kérdés, ugye? És a feudalizmus se kérdés, mert ott is ne kellett adni a 10-et, a 9-et, meg a robotot kellett, meg ajándékot adni, meg az első éjszakajoga, meg mindenféle izé. Hát persze, hogy kizsákmányolás van. Ez annyira emberi érték, és ráadásul a kapitalizmus hát olyan, amilyen a kapitalizmus egyenlőtlen, a tőkések különösen, ugye nagyon jól keresnek a munkások, meg hol jól, hol rosszul, elég sok szemétség is történik a való világban, nem mindannyiunk tud 100 millió példát mondani, amikor a munkásokat tényleg kizsákmányolják, vagy hát kihasználják, ugye, ez a helyes kifejezés, meg amikor a tőkés se dolgozik semmit, hanem szórakozik a jachtján. Tehát, hogy még úgy teljesen hihető is a történet. Na most, zseniális az ötlet, és tulajdonképpen politikailag is nagyon jó jött Marxnak, mert Marx egy radikális, russzóista forradalmár volt. Marx azt akarta bebizonyítani, hogy nem lehet reformokkal megjavítani a kapitalizmust, hanem szükség van egy nagy forradalomra, ami eltörli a kapitalizmust, megváltja a világot, ugye ez a millenáris megváltás elmélet, jön a szocializmus, ami a földön teremtő. És ehhez neki azt kellett bebizonyítani, hogy a kizsákmányolás az nem arról van szó, hogy a Berlusconi egy utolsó tróger, és kihasználja az ártatlan Lacit, aki meg itten hanem arról van szó, hogy mind a ketten csak azt teszik, akár jó szándékkal is, amit a viszonyok létrehoznak, és a Laci egy áldott, jószívű ember, és pontosan megfizeti azt a munkát, amit a szintén Laci beletesz, mégis valahogy a Laci 28-szor gazdagabb és jachtja van, te meg éppen, hogy csak haza tudsz bánszorogni, gyalog, mert nincs pénzed a villamosra, ugye? Tehát és Marx ezt akartak mutatni, hogy ha ki tudja mutatni, hogy inherens a kizsákmányolás elmélet, akkor nem lehet a kapitalizmust megreformálni, hanem csak forradalom. Utána meg a szocializmus. Na most, Marx valamikor 1857 és 59 között, amikor megírta az első vázlatát a tőkének, rájött, hogy ez egy hülyeség, az alapelmélete. Persze, hogy rá kellett jönni, mert Adam Smith és Ricardo is rájött, hogy nem működik. És amikor Adam Smith és Ricardo áttért a modern kapitalizmusra, akkor elhagyták a hagyományos munkaértékelméletet, mert azt mondták, hogy hát bizony, a modern kapitalizmusban már szerepe van a tőkének is, szerepe van a tőkésnek is, azt mondja Adam Smith, hogy a tőkés egyrészt megszervezi a termelést, másrészt fölvállalja a rizikót, tehát a profitja legitim, és hogy a profitnak fedeznie kell a tőkének a költségeit, már nem lehet csak a munkaerő, vagy a munkával számolni, mert lehetséges, hogy hozzá kell még tenned 28 000-szer drágább gépeket, és a profit egész a gépek és a munkabér után számlálódik, és nem lehet csak a munkabér számba venni. Na most, amit Marx megpróbál csinálni, na most persze abban a pillanatban, hogy Marx elismerné, amit Adam Smith és Ricardo elismert, akkor nem működik a kizsákmányolás elmélete. Tehát amit Marx csinál, hogy valamikor 57-59 környékén felismeri, hogy nem működik az elmélete. Abba is megír 800 oldalt, durván, amiről nem tudjuk, hogy 800 oldal az a valóságos, vagy már csak az editált 800 oldal, abba hagyja. Utána 61-63-ban újra neki fog, és újra ír 1200-1500 oldalt, 63-ban abba hagyja. Ebből születik majd 1905 és 10 között Kautsky kiad 3 kötetet, amit gyakran úgy hívnak, mint a tőke negyedik kötete, az értéktöbbletelméletekről szóló történelmi fejtegetése. 1800 közben, ugye tudni kell, Engels közben, aki finanszírozza Marx életét, Marxék időközben már rég nem szegények, hanem felső középosztály életszínvonalon élnek, nagyszerű koloniai lakások vannak, nagy fogadásokat tartanak, dől a lóvé. Engels meg írja, hogy ilyen Manchester írja a leveleket, hogy Karcsi Mornak hívja,
Karcsikám, hol a nagy mű? Küldje már 200 fontot, légy szíves, kell az új tüllős ruhára a feleségemnek. Írd meg a nagy művet. Még nem tudom, mert rájöttem, hogy vannak problémák. Tehát folyik ez a játszma, Engels és Marx között. 61-63 egy újabb kézirat, nem írja meg. Megint megír 1200 oldalt, abba adja. 63-65-ben újra neki fog, és ekkor írja meg tulajdonképpen az első változatát az első kötetnek, ami végül is megjelenik, és a második és a harmadik kötetnek, ami majd 1884-ben és 1890-ben jelenek meg Marx halála után, Engels szerkesztésében, ekkor írja meg a kéziratát, 65-ben ezt is abba hagyja. Engels kétségbe esetten ír neki leveleket. Karcsikám, most már aztán tényleg produkáljad már azt a nagy művet. Jaj, visszaír, jaj, nem tudom, annyira, azt mondja, írd meg. És akkor Marx belekerült abba a helyzetbe, hogy kénytelen megírni a tőkét. Részben a finanszírozója követeli. Hát azt nem tudom eldönteni, valószínűleg lehet, hogy ő is úgy van ebben, mint a sztálinista bírók, hogy mégiscsak van egy mély alapigazság, és ugyan részletek nem működnek, lehet, hogy elhiszi. Tehát nincs nyoma annak, hogy tudná, tehát azt tudjuk, hogy tudja, hogy rossz az elmélete. Még hazudik is Engelsnek, hogy tudja a megoldást, és majd a harmadik kötetben megírja. Tehát tudja, hogy nem jó az elmélete, de lehetséges, hogy azért mégis hitt abba, hogy mégiscsak van kizsákmányolás meg, hogy meg kell dönteni a szocializmust. Jó, azt mondja, akkor megírom. Akkor azt mondja neki az Engels, tudod, hogy hagyd abba a 3 kötetnek a megírását, írd meg az első kötetet, úgyis az a legfontosabb, abban van benne a kizsákmányolás elméleted, az, ami nekünk kell. És akkor Marx rászánja magát. Engels ad neki egy nagy nyugdíjat, vagy életjáradékszerűséget, és akkor Marx megírja az első kötet. Ez az egy, amit megír, befejez, és minden mást, a második és a harmadik kötetet úgy hagyja a kéziratot. Ügyesen, még 10 évig ottan még írogat hozzá részeket, ígérgeti Engelsnek, hogy majd megírja, meg másoknak, de valójában már el. Dolgozik rajta, de nem a szövegen dolgozik, hanem ilyen új dolgokat tesz hozzá, megtanul rosszul, nyelveket tanul, mindenféle, de soha nem jelenteti meg. Ugye? És azt mondom, hogy itt tulajdonképpen azért jelenteti meg, mert amint megjelenne a második és a harmadik kötet, vagy napvilágot látnának a korábban megírt kéziratai, akkor mindenki tudna, hogy az első kötet, ahogy kinéz, az úgy nem működik. Tehát tulajdonképpen itt egy tudatos stratégiája van. Még arra is eszembe jutott, hogy közben állandóan panaszkodik, hogy beteg, sőt, még be is írja azt a szót, hogy ezek ilyen pszichoszomatikusan vannak betegségei. Tehát komolyan azt gondolom, hogy lehetséges, hogy tudja, hogy hazudik, ismerjük ezt a jelenséget, és tényleg belebetegszik abba. És de közben azért még tud, tehát még ír, meg mégis nem hozza ki. És az, hogy mennyire szerkesztett a kötet, az abban segített, van egy kiváló marxista gondolkodó, nem teszem a neve, akinek az a cím, most jelentettek meg a Cambridge University Press kiadásában egy kötetet, az a cím, hogy Marx Infernója. Zseniális könyv, és azt mutatja meg, hogy Marxnak a Tőkéje az első kötet, az hogyan Dante Isten poklának a mintájára van felépítve. És tulajdonképpen innen származik az ötletem is, vagy ez is megerősíti az ötletet, vagy részben ez is segített az ötletben, hogy tulajdonképpen itt van ez a Marx gyerek. Zseniálisan okos pasos. Művelt. Filozófiát tanult, tehát pontosan tudja, mik a logikai szabályai. Újságíróként tevékenykedett 10 éven, tehát kiválóan ír, tényleg kiválóan elolvassa az ember a műveit, zseniális metaforái vannak. Hát meghódította a félvilágot az ötleteivel. Tudja, hogy hazugságot kell írnia, és az összes energiája abba megy bele, és ráadásul tudományosan kell írni a hazugságot, mert ugye a tudományos szocializmus alapítója. És az összes energiája abba megy bele, hogy egy hazugságot el tudjon adni, mint tudományos művet.
Nem tudom, világos-e, hogy itt van egy ember, tudja, hogy rossz az elmélete, nem úgy működik a világ, talán hisz, hogy mégiscsak a kapitalizmus rossz, és mégis rosszatlan is jó lesz, és ezért belevág, hogy megírja azt a művét, meg persze az Engels is, ott van pénzes bottal a hátam mögött, van írni, és megszerkesztett egy könyvet, ami valójában nem a kizsákmányolásról szól, mint tudományos munka, hanem hogy hogyan tudom úgy tenni, mintha bebizonyítanám a kizsákmányolást, amiről tudom, hogy nem az. Igazi 19. század, 20. századi pszichodráma. Ez a tőke. Na most, hogy csinálja a Marx? Rájöttem, hogy csinálja a Marx. Zseniális a pasas egyébként. Tehát tulajdonképpen a trükk, a tőkének a trükkje az, hogy úgy kell elképzelni a Marxot, most Wyszynszkij helyett, ismeritek a modern diszkó világában vannak a hangmérnökök. A hangmérnöknek van egy ilyen keverőpultjuk, és ott tologatják a pultmétereket, és hogyha a hangmérnök elég ügyes, és nekem rettentő rossz hangom van, és nem tudok énekelni, de hogyha eléneklek a Traviátából az egyik áriát, és hogyha elég ügyesen tologatja a hangmérnököt, akkor hát olyan Pavarottinál egy picivel gyengébb, de azért még eladható módon valami hangot ki tud kovácsolni belőlem. Ugye? És tulajdonképpen Marx is azt csinálja, hogy fogja ezeket a potmétereket, és elkezdi úgy kavarni a dolgokat, hogy csak az jöhessen ki, amit kiszed. Tudja, hogy mit akar kihozni, semmi más nem kell csinálnia, csak úgy kell tekernie a potmétereket, hogy az jöjjön ki, amit ki akar jönni, és mindezt úgy csinálja, hogy ne lehessen könnyen észrevenni. Mit csinál Marx? Kis apróságok, és 4 kulcsfeltétele van. Amikor azt mondja, mit csinál a Marx? Azt mondja, ez a tőke első kötetének a második fejezetének az utolsó 3 fejezetében vezeti be a értéktöbblet elméletét. Azt mondja, hogy mi az értéktöbblet elmélet? Mondja, az az értéktöbblet elmélet, hogy Lacinak van 200 forintja, fölveszi sajnos te is Laci vagy, de mindegy, Laci 2-t, egy darabig krampácsolsz, megszületik a termék, kiviszed a piacra, 230 forintot eladod, és 30 forint a profitod. Azt mondja Marx, ez a 30 forint a profit, ami valójában a többletérték. Bocsánat, tehát akkor engem teljesen tisztességesen... Ki vagy fizetve? Mert te megkapod a munkaerőt. Mi azt mondja, az a munkaerő ára, ami a korban szokásos életszínvonalban szükséges, nem csak a te munkaerőt elprodukálásához, hanem még gyermekeid is legyenek, meg a feleséged is, ami a szokásos. És ha éppen javul a helyzet, akkor az szerint van. Zseniális az ötlet. Nagyon szépen leírja az újratermelésének a költsége. Így van, az újratermelési költsége. Te teljesen megkapod, amiről gondolt, hogy tisztességes, de mégis neki 30 forinttal többje van a zsebében a legvégén, és ő azt mondja, ez a profit az értéktöbblet. És nagyon érdekes, ugye? Azt mondja, profit azonos értéktöbblettel mondja, nem mondja ki, implikálja. Azt mondja, profit, értéktöbblet. Az, hogy mi az értéktöbblet, arra majd megmutatom, hogy mi az értéktöbblet, mert itt valójában a termelés során keletkezik az értéktöbblet a kapitalizmusban. Végre feltántom a színházi függönyt, mögéje nézek a valóságnak, és ott megtalálom az értéktöbblet forrását a termelésben. Tehát úgy vezeti be az egészet, hogy profit az azonos az értéktöbblettel, ugyanazt elnevezem másképpen, és az ember azt gondolja, hogy azért van, de ennek később jelentősége lesz a történetben, mert nem véletlenül használ másik szót. Az ember először azt gondolja, hogy azért használ másik szót, hogy megmondja a különleges forrását a profitnak, de majd később tudja, hogy nem ezzel van szó, ez is már a csalásnak a része. Az egész csalási hadmű, mert ez valójában nem egy csalás, ez egy hadművelet, ez egy hadjárat. Na jó, azt mondja, profit, itt van 30 valami keletkezett, 30 forint többlet,
amit a Laci zsebre tett. Miközben mindenki azt hiszi, hogy megkapta a neki járóért. Hogyan történik? De most amikor azt mondja, hogy mindez a termelés során történik, és itt jönnek a potméterek. Az első az, hogy azt feltételezi, hogy ami megtermelődik, az eladódik. Tehát az egész elmélet arra épül, hogy ha Laci megrendeli elkezd 30 cipő, ugye kétfajta dolgot, kétfajta üzemet mutat be, cipőgyártót, és mi ez? Textilgyárt. És ez a két példája állandóan. A történet arról szól, hogy a 30 cipőt legyárt a munkás, vagy megtermeli a 200 yard, 200 000 méter szövetet, és ezt azonnal eladódik, és a tőkés realizálja a hasznot. Tehát feltételez egy olyan, Schumpeter azt mondja, hogy perfekt ekvilibriumot, tökéletes ekvilibriumot, egyensúlyt, amiben, ami megtermelődik, az eladódik. Na most persze... Ő is írja, hogy ez egyszerűsítés. Tessék? Ő is írja, hogy ez egyszerűsítés. Na most, hát miért is van ez az egyszerűsítés? Miért is van ez az egyszerűsítés? Ugye ez olyan... A képletet fel lehetne írni úgy is, hogy a kockázatot is bele. Hát így van. De abban a pillanatban, hogy beírod a kockázatot, akkor rögtön kiderül, hogy a tőkésnek van szerepe. Annak már van ára. Annak már van ára? Igen. Amit Adam Smith meg is írt. És a tőkésnek van rizikója, akár el is bukhatja a pénzét, sőt, ugye tudjuk a második és a harmadik kötetből, hogy a tőkésnek folyamatosan valójában a verseny azt jelenti, hogy a tőkés hozzáigazodik mi a piac. És amilyen a piac szép állapota, akkor cipőgyártásra átmegy textilgyártásra, a textilgyártásra ide-oda. Tehát ott van egy folyamatos mozgás, amit valakinek meg kell szervezni, valakinek kell találnia, valakinek meg kell újítani. Ez az egész, tehát minden ki van kapcsolva. Az egész úgy működik, a Marx azt mondja, hogy piacgazdaságot vizsgálok, és közben egy monopólvállalatot vizsgál. Mert ki az a vállalat, amely biztos lehet abban, hogy a terméke eladódik, független attól, hogy mit termel. Két ilyen vállalatot ismerünk, az egyik a piackorlátozó céhek korszaka, amikor a piac teljesen korlátozva volt, és a céhek pontosan tudták, mert csak ő végig volt a projekt. A másik ilyen kiváló példa a Cikkauj Trabantgyár. A szocialista piacgazdaság monopolista gyártója, aki a hiánygazdaság miatt bármilyen szart gyárt, 30 éven keresztül, anélkül, hogy egy csavart megváltoztatnánk, biztos lehet benne, hogy a termék eladódik. Mi az, hogy eladódik? Mindenki tudja, hogy szar, de mégis alig van. Ezek meg 7 évet várnak, hogy hozzájussanak egy Trabanthoz. Legjobb igazságosak, az eredeti Trabant 600-as volt, fejlesztették. Na jó, 70, jó, mindegy, jó. Tehát, hogy tulajdonképpen Marx az első ilyen potméter csalás, hogy Marx azt mondja, perfect equilibrium piac alatt, tőkés vállalatról írok, valójában kikapcsolja be, olyan vállalatról ír, hogy nincs verseny. Monopólvállalatról ír, a szocialista piacgazdasága mintapéldája. De ez annyira sikeres, és most utólag rájöttem, elolvastam újra Leninnek az Állam és forradalmát, és Lenin az Állam és forradalom azt írja, azt mondja az Állam és forradalom, hogy tulajdonképpen mi ez a nagy faxni, ez az egész piac, ez az egész menedzserizé. Úgy működik a termelés, mint egy postahivatal. Ezt írja Lenin. Bárki, egy picivel értelmesebb munkás, Laci, te nem, mert bárki képes beállni a igazgatói székbe, és nem is érdemel többet, mint egy munkásbér, mert az egész semmiből nem áll, csak meg kell szervezni egy picit, esetleg egy picit rendben tartani a termelést, de még az sem fontos, megy magától a gépezet. Ugye? Tehát, hogy teljesen kikapcsolja a piacot. Avval, amikor azt írja, hogy feltételezem, hogy amit eltervezek meggyártani, azt el tudom adni azon az áron, hogy az teljesen fedezze a munkaerőköltségeimet, a mindenféle költségemet, meg a szokásos, átlagos profitot, az azt jelenti, hogy monopólpiacra termelnek monopólgyártóként, és nincs verseny. És ezt alkalmazza Marx
a versenyre. Aztán amikor a harmadik kötetben behozza a versenyt, és majd ott írja, hogy itt szükséges a munkásnak, a tőkésnek az ügyessége is, hogy el tudja. Tehát ez az egyik. A másik nagy csalás, hogy... Ennél a gondolatmenetnél azért az is benne van, hogy igen, mert aki nem ezek szerint viselkedik tendenciaszerűen és hosszabb távon, az tönkre fog menni. Tehát nem lesz része annak a rendszernek, amiről írunk. Ki fog esni belőle? De ezt nem írja be. Tehát igen. Csak ez a tőke vesztesége áll, ez a nem vesz részt. Igen, de ezt az opciót, igen, de ezt az opciót ő nem írja le. Tehát, hogy tulajdonképpen, érted? Tehát egy olyan helyzetet teremt, hát persze, hogy amikor nem számolok abba, hogy a tőkésnek van rizikója, nem számolok abba, hogy a tőkésnek értéket teremt abban, hogy figyeli a piacot, igazi hozzáigazítja a termelést a piacot, nem számolok abban, hogy az árak változhatnak, nem számolok avval, hogy a tőkésnek igenis van szerepe, hogy észrevesz, hogy az árak változnak, és akkor egy itt tekerek, vagy ott tekerek, vagy itt változtatok, akkor kimarad az egyetlen értéktermelő? A munkás. És mit csinál a tőkés? Járadékot vesz fel. Mert nincs szerepe a termelésben. Ez az első ilyen. Szerintem ez egy óriási. Úgy ír, mintha a piacgazdaságról írna, és közben egy szocialista gazdaságot ír. A másik nagy csalás, hogy hát ugye tudjuk, hát én autóiparban is ismerem azt elég jól, egy autónak a tervezése 10 évvel korábban kezdődik meg, és durván az automodell gyártásának az 5. éve után kezd nyereségessé válni. Ugye a széria felénél. Marx ehelyett ez átfog, ugye egy modell 8 évig él az autóiparban, tehát van egy 18 éves szakasz, aminek az utolsó 4 éve a nyereséges, és van egy 14 éves előkészítés szakasz, ami csak tőkebefektetés. Amiben, ugye, itt elkezdődik az autónak a tervezése, annak az autónak körülbelül 10 év múlva ott kell lennie, ahol az ipar összes többi autója van, körülbelül ugyanolyan szépnek kell lennie, vagy esetleg lesznek szebbnek, jobbnak, vagy kevésbé jónak, de valami az átlagon környékén. Van egy óriási befektetés új szerszámgépekben, mindenben. Van egy óriási rész, hogy mikor lefut az autó a szallagról, azt még valahogy értékesíteni kell, és annak is van rizikója. Hát mondjuk most egy másik mondat, a Samsung Note 9-es, kiderült, hogy valami kis hiba van benne, és az egész szériát ki kell legdobni, úgy, ahogy van. Tehát óriási rizikó van. Marx ezt az egész komplex folyamatból, hogy szólnak Marx példái a tőkében? Azt mondja, odaérkezik a munkás, a cipőgyártó munkás leül az íróasztal, vagy ami ez a munkahelye mellé, oda van készítve a kalapács, a szög, a fonel, meg a bőr. A munkás megvarja a cipőt, kiesik a kezéből a cipő a munkaasztal mellett, és véget ér a Marx példája. Tehát fogja ezt az egész komplex folyamatot, ami valamikor elindul az ötlettel, folytatódik a beruházás kalkulációval, a dizájnnyal, a termelés megszervezéssel, a termeléssel, és közben a piachoz való folyamatos igazodással, mert akkor észreveszem, hogy akkor itt még most egy picivel drágább vagyok, most 5%-ot kell levágnom a termelési költségekből, itt vannak feleslegek, itt tudok vágni. Ugye? De bocsánat, nem feltétlenül a termelési költségekből, lehet, hogy a profit. Bármiből. Mert minden egyéb nagyjából stabil. Így van. És akkor ezt az egészet levágja, és kiválaszt egy ilyen icipici részt ebből az egész, az igazi termelést választja ki. És azt mondja, ott kezdődik az értékteremtés, hogy a munkás neki áll cipőt varni. Tehát csak. Mert azt mondja, hogy ez az egészet nem létezik, leesik itt a cipő itten az íróasztalon, a munkaasztalon mellé, azt már nem is érdekel, hogy mi történik. Valahogy ott valami ott történik vele, itt nem tudom. Tehát azt mondtam, hogy ez olyan, mintha a tőkés egyszer csak egy láthatatlan kézzé válik. Egy láthatatlan kéz, ez a második csalása.
A harmadik csalása Marxnak zseniálisan van megépítve egyébként. Azt mondja, azért a tőkésnek mégiscsak van szerepe, és azt várja el, azt mondja, akkor működik a kizsákmányolás elméletem, ha a munkás az átlagos munkabért kap. Nem az átlagosat mondja, a szociálisan elvárt munkabért kapja meg. Tehát te nem alkudozol közte és közte, nem mondod azt, hogy egy picit jobban dolgozik, neki többet adok, vagy ő vele kiszúrok, és egy picit kevesebbet adok. Tehát a tőkésnek az a feladat, hogy biztos, hogy minden munkás megkapja a szociálisan elvárt általános feltételeket. A szociálisan elvárt, szokásos technológiával dolgozik mindenki. Tehát minden gyár ugyanolyan technológiával dolgozik, úgy működik, mint a régi céhes rendszer, ahol a cégekben előírták, hogy minden cégnek, minden cégmesternek azonos munkafeltételeket kell adni, ugyanannyiért kell beszerezni a bőrt, ugyanolyan típusú munkát kell adnia, tehát teljesen kizárja a versenyt. Azt mondja, a tőkésnek az a dolga, hogy biztosítsa, hogy meglegyenek az átlagos feltételek, meglegyenek az átlagos munkabérek, akkor miből is származik a profit? Hát csak a munkabérből tud származni, abban nem tud származni, hogy te egy picivel ügyesebben lát, hogy itt ki tudok vágni két vizét, egy picivel olcsóbban szerzem be azt, itt egy picit hatékonyabban tárgyalok, a cipőmön ráteszek 3 ilyen vackot, és ráírom, hogy Adidas, és ettől 3-szorosan tudom eladni, meg értitek, ezeket a dolgokat mind kivágok, ez mind nem számít. Feltételezem, hogy mindenki ugyanazt a terméket gyártja ugyanúgy, ugyanannyiért, és akkor ki marad az egyetlen értékteremtő? Hát a tőkés. Vagy a munkás. És mi a tőkés? Hát egy vámpír. Hát ez semmit nem csinál. Van is egy ilyen kedvenc, van is ilyen sztori, azt mondja. Oda megy a tőkés, hát azért én is dolgozok valamit. Nekem is van szerepem, hogy itt rend legyen meg minden, és akkor a háta mögött írja összenevet a menedzser, hogy valójában mit csinálunk, mindent. Ezzel úgy, mint egy ilyen életlen alátámasztja, hát ez a tőkések, ezek semmit nem csinálnak, bár nincs vállalkozója. Meg is írja, van is egy mondata, azt mondja, most nem tudom idézni az oldalt, aztán meg tudom nézni, de nem érdekes. Azt mondja, tudom, hogy értékteremtés származhat abból, hogyha egy tőkés új gépet vezet be, de ezt most nem tárgyalok. Tehát, hogyha nincs újítás, nincs innováció, nincs technológiai fejlődés, nincs versenyelőny, nincs ügyeskedés, már az is része a világnak, ugye? Meg nincs jobb munka, mi marad egyetlen értékteremtő? Hát a munkás munkája. Tehát tulajdonképpen az, és akkor van még egy negyedik szaltó moltára, tehát volt ez a minden adódik, úgy, ahogy kell, mintha monopoltermék lenne. A munkafolyamatból ki van választva maga a krampácsolás. Már bocsánat, hogy ilyen nagyon fontos része az emberi tevékenységnek, de hát a krampácsolás az egy része a munkának. Hát, az nagyon, hát a gyártásnak, így van, ez egy része a dolognak. És a gyártásnak meg úgy kell lezajlani, ahogy mindenki más. És tulajdonképpen azt írja, a tőkésnek az egyetlen feladata az, hogy az biztosít, hogy mindenki más. Na most az egyik korábbi kéziratában azért benne van, hogy azért legalább a tőkésnek azért jár valami. Ezt akartam mondani. Ezt beleírja egy korábbi kéziratában, de a tőkében már nem írja bele. Hát nem írhatja bele, mert abban a pillanatban, hogy beírja, hogy a tőkés valamit hozzájárul érték, akkor nem tudja azt mondani, hogy minden érték forrása a munkás és az egész kizsákmányolás, és a tőkés csak egy vámpír. Tehát úgy van megszerkesztve a kötet, hogy csak az jöjjön ki, amit ki akar hozni. Van egy negyedik feltétel, ez a legzseniálisabb. Azt mondja, úgy tárgyalom az értékteremtési folyamatot, hogy nullának tekintem a befektetett tőkét. Szó szerint így csinálja. Tehát nullának tekinti, tehát hogyha a tőkét, amit befektetek, tehát hogyha én egy iPhone gyártok, és nem veszem meg hozzá a dedikált gépeket, vagy mindent úgy tekintem, hogy ezt nullának írom le, hát akkor persze, hogy csak a munkabér után tudom számolni a hasznot. Na de tehát az egész... Akkor meg úgy, hogy nem fizetem meg a munkának az értékét, hanem csak egy részét. Nem azt mondja, hogy megfizetem, hanem az újrakezdésének a költségét fizeti meg. Így van. Ja, bocsánat. Adott ja, igen. alkalmaztatásai szerint.
Na, de akkor mi az Nem általában megtervelt értéket fizetni. Nézd meg, és megy a kép. Bevődik. De András... Várj, hadd fejezzem be. Jó, Ja. És végül, tehát nullának tekinti a befektetett tőkét, így marad csak a munkabér, ami után számolja a profitot. És tulajdonképpen az egész, tehát kialakult, tehát hogyan működik a marxi rendszer? Addig tologatom a potmétereket, amíg a tőkés munkáját, vagy a vállalkozó, vagy a tőkés vállalkozó, vagy az üzletember, az egy semmit tevő senki. A technológia fejlődésnek semmi szerepe nincsen, sőt, nullának tekintem a befektetett tőkét. Az egész munkafolyamatot leszűkítem egy nagyon szűk részre, egyetlen egy hősen marad a piacon, a munkás. De mindenki más eltűnt. Mindenki mást láthatatlanná tett, és miután senki nem csinál semmit, csak a munkás dolgozik, ebből fakad a profit. Na most, az a helyzet, hogy ezt megírja zseniálisan, és tulajdonképpen, és szerintem ez a legnagyobb trükk az egészben. Tehát tudja, hogy baj van. Tudja, hogy hülyeséget ír, már bocsánatot kérek. Tehát, hogy tudja, hogy az egész egy manipulált, artificial, hogy mondják magyarul, mesterségesen létrehozott világ, soha nem létező, sehol nem volt világ, amiben, miután mindent kiírtok, aminek lehetséges szerepe lehet értékteremtésben, egyetlen egy aktív szereplő marad a piacon, a munkás, aki az értéket teremti. És akkor azt mondja, azt tudom mondani, akkor igen, akkor ezért ez az érték többlet, a profit forrás, és a tőkés azt csak elrabolja. Van egy óriási problémája Marxnak, mégpedig az, hogy egész eddig egyedi vállalatokról, tehát mindig úgy ír, hogy egy vállalatról ír. Sose hasonlítja össze. De tudja, hát ismeri a közgazdasági irodalmat, és azt mondja, hogy hát persze tudom, mondja ő, hogy ez egy vállalat esetében igaz, de mégis tudjuk, hogy van ezt a példát használja, van a textilgyár, ahol mondjuk 10 000 gépet működtetnek 100 000 orsóval, és a munkabér az összes költségnek az 1%-a, és van a pékség, ahol mondjuk a tőkeigény a 10%-a a munkabérnek, és mégis egy nagy textilvállalatnak és egy pékségnek nagyjából azonos profitrátája van a valóságban. Mert a piac ugye a versenyhez kihozza. Hát azt mondja, ezt a problémát majd megoldom a harmadik kötetben. Ez a hazugság. Ugye ez a harmadik kötet, aminek már készen van a kézirat, ott van, megírta 2 évvel korábban, 1867-ban adja ki a tőkének az első kötetét. 1865-ben már megírja a tőke harmadik kötetét, és abban bele van írva, hogy bizony modern piacgazdaságban, ő is azt csinálja, mint Adam Smith és David Ricardo, cost of production van, tehát előső költség van, tehát úgy néz ki, hogy befektetett tőke, munkabér, plusz profit. Tehát pontosan tudja, hogy amikor megígér, hogy majd a harmadik kötetben megoldom, pontosan tudja, hogy nincs megoldás. Tehát megcsinálom ezt az álomvilágot, amikor már nagyon szembe megy a valósággal, akkor majd behazudom, hogy mi fog történni a harmadik kötetben, ami már készen van, ahol tudja, hogy nincs megoldás, azt meg úgy ügyesen eldugom a világ elől. Na most van még egy problémája Marxnak. 2. Ugye azt mondja, ez nagyon érdekes, ugye emlékeztek, azt mondtam, hogy azt csinálja, hogy azt mondja, mint a befektetett tőke nulla lenne. Tehát a gépekbe befektetett tőke, azt úgy veszem, mint nulla. De mégis van egy problémája, és ő eddig úgy tett, hogy a profit és az érték többlet ugyanez. És a harmadik, valamelyik fejezetnek a közepén elkezd azon gondolkozni, hát igen, de azt tudjuk, hogy a profitrátát úgy számolják, hogy befektetett tőke, tehát gépekbe befektetett tőke, munkabérbe befektetett tőkenek a hányadosa a profit. Tehát a profitráta, ugye? A haszon per ilyen tőke plusz költségek.
Na most ő eddig azt mondta, hogy a profit és a értéktöbblet ugyanaz. Most nem mondja, zseniálisan csinálja, azt mondja, hát hogyha a profitráta az az összes tőke, plusz a per haszon, akkor az értéktöbblet, meg a munkabér hányadosa, az a kizsákmányolási hányad. Tehát az a kizsákmányolási ráta. Tehát mit is csinál Marx? Az zseniális. Tehát tulajdonképpen, ugye, tehát hogyha van egy törtünk, és a törtnek ez a nevezője, ugye? A felső rész, ugye az a számlálója. Hát megbuktam matematikában. Tehát a számlálója ugyanaz, de a nevezője eltérő, akkor az nem ugyanarra a két dologra vonatkozik. Tehát végül is a művének a közepén bevallja, hogy az értéktöbblet nem a profit. Mindeddig implikálta, hogy ő a profitról beszél, de amikor bevezeti, hogy az értéktöbblet az valójában a kizsákmányolási ráta és nem azonos a profitátával, akkor visszamenőlegesen megcáfolja, hogy az értéktöbblet azonos legyen a profittal. És meg is mondjam, zseniális, úgy indul a második fejezet, avval végződik, amikor elmeséli ezt az értéktöbbletet, azt mondja, a tőkések a profitért dolgoznak. És most megmutatom, hogyan termelődik a profit. Most eljut, azt mondja, hogy nem azonos az értéktöbblet, nem azonos a profittal. Utána azt mondja, 50 oldallal később, hogy tulajdonképpen a tőkések nem is tudják, hogy az értéktöbbletért dolgoznak. Nem tudják, hogy a munkások kizsákmányoláson van. Azt hiszik, azok a buta tőkések mondja, hogy a profit az az összes tőke után van. Tehát még az elején azt mondja, nem tudom világosan, amit mondok, tehát az elején azt mondja, hogy a tőkések azt hiszik, hogy a profitért dolgoznak, és a profitnak a forrása az értéktöbblet. 200 oldallal később azt mondja, hogy a tőkések nem tudják, hogy az értéktöbbletből származik a profitjuk, mert az a láthatatlan. Tehát önmaga visszatáncol. Nem tudom, érthető-e Tehát maga is beismeri, hogy tulajdonképpen ez az értéktöbblet, az egy ilyen kitaláció. Lehetne a máhatnál alkalmazott macskák száma után is kiszámolni. Bármilyen számra ráfoghatom. Mondhatom azt, hogy a megivott víz után számolom fogom a hasznot, rávetítem az egy nap elfogyasztott üvegek számára, megivott ivóvíz mintájára, ugyanúgy működik, mint az értéktöbblet. Nem tudom, érthető, amit akarok mondani. Tehát van egy ilyen, ez egy kitalált dolog. És maga is beismeri avval, azt mondja, hogy a tőkések nem tudják a valóságos életben, bár itt azt állította, hogy a profit miatt, később, hogy azt nem tudják, hogy az értéktöbblet termelni a profitot. De ez így is van, a tőkések tényleg nem tudják. Tényleg nem tudják. Sőt, nem is érdekli. Nem is érdekli őket. Meg is írja. Beletettem egy forintot, így van, pontosan. Tehát ez azt jelenti, hogy az egész tök közömbös, hogy persze. Tehát arról van szó, hogy az egész Marx értéktöbblet egy zseniális kitaláció. Amit Marx maga is elismer. Bújtatottan. Egy zseniálisan megírt becsapás. Az egész Marx tőkéje egy észre, egy fantasztikus lángelme, már bocsánatot kérek, mondhatnám azt, hogy nem az angyal, hanem Lucifer. Egy luciferi alak által megírt zseniális becsapás. Amely becsapásnak az mondja, hogy kitalálok egy mechanizmust, amelyet úgy, ahogy ilyen láthatatlan, anélkül, hogy nyíltan nem mondja meg nyíltan, mit csinál. Van egy 1000 oldalas szótengerem,
amiben láthatatlanul eldugom, hogy hogyan csinál, eldugom a potmétereimet, csak néha jelzem, hogy ott van, de az elsikkad az 1000 oldalba. Hát senki nem fedezte fel eddig. Na? És kitalálok egy álszámot, egy álmutatót, amit nem tud bebizonyítani. Annyira nem tudja bebizonyítani, azt mondja, most az angol, meg tudom nézni, hogy a 263. oldalon azt mondja, hogy feltételezzük, hogy a munkaidő felében a munkások megtermelik azt az értéket, ami a munkájuk értéke, a másik felében surplus értéket termelnek. 50 oldallal később azt írja, köztudomású, it is a fact, mondja az angol kiadásban, köztudomású, hogy a munkások munkaidők felében a profitot termelik. Tehát ilyen trükkökkel. Egyetlen Marx végig álszámokkal játszik, amit korábban feltételezett, azt utána hirtelen tényként írja le, és onnantól úgy vesz, hogy ez így működik. Egyébként nagyon érdekes, a tőkében 2 vállalat számait mutatja be, az egyik az Engelsé, és a másik egy földműves, ilyen agrobizniszné. Ez a 2 valóság, minden más szám a Marxnak ilyen hasrabecslés. Ez két céget mutat be. Az Engels cégénél valami kiderül, hogy 150%-os a kizsákmányolási rátája, tehát hogy és a profit rátája csak 16%-os, és a más ennél a földműves cégnél, aminek valahogy leszedte az adatait valahonnan, ott meg 75%-os a kizsákmányolási ráta, és 67%-os a profit rátája. Tehát van 2 cége, amik valóságos számok, az meg is mutatja, meg is nevezi, hogy honnan vannak az adatok. Ez teljesen összerakhatatlan, hogyan jön össze. De ezen csak úgy átsiklik. És az összes többi példája meg ilyen hasrabecslésre alapszik. Tehát valójában arról van szó, hogy Marx tőkéje egy zseniális becsapás. Kérdeztetek valamit? Rejtvény. Átverés. Át vagyunk azva, mint a Matka Palánkon mondanák. Érted? Egy zseniális átverés, ami és arra is rájön, hogy zseniálisan van megszerkesztetve a kötet. Mert azt csinálja, hogy miután leírja ezt az elméleti katyvaszt, ami teljesen hazugság, ő is tudja, akkor fogja a gyári jelentéseket az 1820-as évekből, és azokat beidézi. És ezzel emocionálisan megalapozza, hogy mégiscsak igaz. Ráadásul ugye, az 1820-as évekből idéz gyári jelentéseket, és ő az 1860-as években írja ezeket. Na most tudjuk, az 1820-as években, a napóleoni háborúk után vagyunk, óriási válság van, óriási depresszió, természetesen rosszak, de tudjuk, az 1860-as években már így megy fel az életszínvonal. Erről már nem ér semmit. Azt is pontosan tudjuk, hogy bár végig a munkásokért sírra szívunk, ma már tudjuk az angol gazdaságtörténeti munkán, hogy a legmagasabbak a munkabérek Angliában, Manchesterben voltak. Tehát a kizsákmányolás ellenére, ahol legjobban keresnek a munkavállalók, az pont a kizsákmányolás sátáni malmában volt. Tehát, hogy tulajdonképpen az van, hogy lehetséges, hogy nincs is kizsákmányolás. Ezt mondja egyébként Polanyi Károly, nagy transformáció 1944, azt mondja, nem lehet igaz a marxi kizsákmányolás elmélet, mondja, mert a munkások baromi jól élnek. Mondja Polanyi Károly, aki az 1941-ben 30-as évek válság ellenére. Hiába is jobb ideológus, mint annak a dolognak, hogy a munkások jól élnek, és én közben többre keresem a magadságot. De én csak azt mondom, hogy nem lehet bizonyítani a kizsákmányolást. Én csak annyit mondom, hogy nem feltétlenül... Jól élhetnek a munkások, miközben én, mint tőkés, szuper sokat keresek. Igen, ez is igaz. Igen, de mondjuk a Marxnak azért vannak olyan mondatai, hogy itt a munkások... Nem csak a Polanyi kapcsolatban. Igen. Ja, csak mondom. Érted, most a Polányról akarok beszélni. Tehát azt akarom mondani, hogy tehát az egész marxi tőke egy nagy átverés. És azt hiszem, hogy ezt így sikerült kimutatni, sőt, arra is rájöttem, hogy mi a tőke. Várjál, picit.
Várjál, még egyet hadd mondjak, még arra is rájöttem, még egy utolsó mondat, hogy tulajdonképpen Engels is rájött erre, meg Marx is tudja, hogy baj van. Mert mi is az alapvető logikája Marxnak? A Marxnak az az alapvető logikája, hogy minden profit forrása a munkavállalótól elcsaplézott munkabér. De közben tudja, hogy a ipari kapitalizmusnak jellegzetessége, hogy innovál, hogy fejlődik, óriási ipari robbanás van. Hát, hogyha emlékeztek, a kommunista kiáltványnak van ez a híres fejezete, hogy a kapitalizmus 20 év alatt többet hozott létre, mint az egyiptomi piramisok. Tehát pontosan tudja, ez egy óriási dinamikus rendszer. Ezért valójában megírja a profitot is, de a profitot nem úgy nevezi, hogy az a profit, azt nevezi relatív értéktöbbletnek. A relatív értéktöbblet, aminek az ellentmondását én megírtam pár évvel ezelőtt, valójában az a profit. De egy ügyes, tehát ez is egy ilyen ügyes nyelvi csalás. Hogy az értéktöbbletről azt mutatom be, mintha az lenne a profit, és a profitot is leírom, hogy be tudjam bizonyítani, hogy a kapitalizmus még úgy is képes növelni az értéktöbbletet, hogy valójában innoválunk termékeket, vezet be új gyárakat, hat könyvtechnológiát, de azt nem profitnak hívom, hanem relatív értéktöbbletnek. Tehát ezzel aztán teljesen elkavarom. Tehát amit csinál a Marx, tulajdonképpen eltünteti a nyomokat, mint a kutya. Kakil, és utána a homokot rászor, bekaparja, tovább megy. És Marx is pontosan ezt csinálja, csinál egy kizsákmányolás elméletet, ami baromi jól jön neki, és amit elhihetőre megír, amit aztán papagáj módjára átvesz a munkásmozgalom, és ráépíti a kommunizmust, a szocializmust, és megírja a valóságos profitot, amit elnevez szintén értéktöbbletnek, hogy ne tűnjön föl. Azt meg azért, arra meg szüksége van, mert különben azt is be kell mutatni, hogy működik valójában a piacgazdaság. Tehát az egész tőke, ez a lényeg, egy nagy becsapás.